Treppelek, trappolok. Minden játszik. Késse. Ezt nem hiszem el! Ez mi a faszom volt? Hoppá, bocs. Oh, ja, hát semmi baj. Nem Gyere oda direkt volt. másikat! Gyere oda csapattársad! Megijedtem. Ne neves már, Domi. Rámpa még egy Igen, rámpa. úgysorán, bocs, nem tudtam infózni. Kiment balra csáki. Jó. Nagyon jó. Igen, csak lófasz csalál. Hogy baszná. 40 HP-s, 40 HP-s. Azaz. Azaz! Oh, Viki. squeaky. Ajtót Utolsó becsuktam. itt volt felé. Side! Te Azt vad, azt te! hittem te vagy. Körcs. 51 a church. 51! Lovos! Nagyon lovas. Szép! A izé, West End, a bazzek. Sorry. Itt van. Autó. Gonga B. Gonga G. Python, dobozd mögött bent, garázsajtó. Menj! Ne! Öld meg! Olyan hangosan üvöltött Barna, hogy fel se vette a mikrofonja. Hát ennyire izgultam, geci. Minden baszakszik egy VP-s. Maradok mehetszak esetleg. Hát, hogy ne Sloppy Joe, bazd meg. Minden fönn van. Maradj ott. Tám B. B. Jó, Gonga B. Még egy minden, ne nézz. Mid az Gonga VP-s G. volt. De Gonga G. Ezt ki Két-éről látta, hogy, forduljatok. hogy mit alakítottam. Amúgy ez jó volt. Köszönöm. Ezt hogy nem találtam el? Na most vagyok szarban. Az is... Júj! Shotgunos. Bizom lesz, hogy az ember. Mesdé gyorsabban. Rakjad már! Rakjad már, jogász! De ez mi a kecsis kurva élet, hogy 81-in hat. Dani, Vencből jön még egy. itt fentről is. Kintről, gondos. Mindenhonnan. Diffuse-ol, nem? Ja, te. Diffuse. Ez az? Mi a faszom? Egy meg szerintem jön hátból majd. VP Hát izébe meg van. Church. Vadba. Balra, Tomi. Most Egy jobbra. banán és a VP a quadba lesz szerintem. VP halt, utcsó banán. Valaki Hoppá. diffúzoljon és fogjátok banán. Menjen, nem vágtam. Nice, az is VP-s. Arra lettem tőle a sűrűn. Aha.
Arra megyek. Kifutott short fele. Right on, right on. Lefúzom. Hát jó lesz a rétingem, köcsög. Ez, meg Peter. Egy rámpa még. VP-vel. Akkor jó. Szép, egy még mindig rámpa. Szép, utolsó Bomba rámpa short. VP. A VP-t ott Faszom hagytam. ez, alag, megint nem tudok fegyvert váltani, geci. Közel, Nem Csáki. érek le időben. Nem tudok fegyvert váltani én sem most. Ugye? Erre volt. De így ne... Thomas, ott van len, ott van len. Jó, Most de megy rád, most megy rád. nem tudok, Szedd mert végig. össze-vissza dobál. Oh! Oh! Oh shoot, it's too late now. Szúrt. Silver.